Üdvözlöm Önöket, ez a 35 perc a Kölcsey Televízió közéleti műsora. Különleges éve volt a megyei értéktárnak, idén a hungarikumok közé választották a beregi és a felső-tiszavidéki keresztszemes hímzést. Erről is beszámolunk mai műsorunkban, előtte azonban nézzük a teljes kínálatot. Kihívások és fejlesztések, mozgalmas év Máté Szalkán. Különleges év, 157 elemet számlál a megyei értéktár. Kihívások az autópiacon, a háború tovább sújtotta az ágazatot. Soha nem látott kihívásokkal kellett szembenéznie a Máté Szalkai önkormányzatnak 2022-ben. A gazdasági nehézségek ellenére folyamatosan nyújtottak be újabb és újabb pályázatokat, amelyekkel szebbé, élhetőbbé válhat a város. A 12 pályázatból 4 top pluszos már pozitív elbírálást kapott, így zöldülhet Máté Szalka, új kerékpárút épülhet, felújítják a kegyeleti parkot, valamint új óvodai eszközöket is vásárolhat az önkormányzat. A 2019-es sikeres évet túlszárnyaló esztendőnek indult 2022 Máté Szalkán. Az elszálló energia árak miatt azonban egyik napról a másikra az önkormányzat költségvetése szinte tervezhetetlenné vált. Amennyire tudtak, alkalmazkodtak a helyzethez. És bár az év második felére ez a válság rányomta a bélyegét, az év közben adódó lehetőségeket igyekeztek megragadni. Vannak sikereink is, hiszen még januárban beadtunk 4 pályázatot a top pluszos programra, illetve azon túl 8 pályázatot, összesen 12-t. Azért választom külön, mert az első 4 pályázatot, a zöld Máté Szalka programot, illetve a Máté Szalka ópályi kerékpárút megépítését, a kegyeleti park fejlesztésének a második ütemét, illetve egy 200 milliós óvodai eszközfejlesztést már el is nyertünk, hála Istennek. A zöld Máté Szalka projekt az önmagában egy 1,3 milliárdos program. Ennek keretén belül szeretnénk egy régi ígéretünket teljesíteni, amit már nagyon régen megérdemeltek a Máté Szalkaiak. Egy szép, nagy, korszerű játszóteret szeretnénk a gólyakerti tó mellé építeni. Egy kis forgalomrendezésre is jut ebből a közlekedési fejlesztésre, ebből a pénzből, ebből a forrásból a Kálvin János Református Általános Iskola. Ennek az épülete mellett egy kis körforgalmat hozunk részre, elősegítendő ott a reggeli tumultus közlekedési tumultusnak a biztonságosabb lebonyolítását. Ezen túl az északi lakótelepen a Nyár utcán, ott van egy kis háromszög, ahova szintén kis játszóteret, kis parkrendezést szeretnénk csinálni, illetve ettől lényegesen nagyobb fejlesztés lesz ezen a projekten belül a Hild János Parkban, ahol több száz társasházi lakás található, és ott van egy olyan terület, ami parkoló is, de nincs a víz elvezetve, meg park is, van egy kis játszótér is, na ezt szeretnénk, ezt a helyszínt színvonalasan a 21. századi színvonalnak megfelelően újjáépíteni, parkolókkal, vízvezetéssel, parkkal, illetve a játszótér renoválásával. Nagyon vártuk már az ópályi kerékpárutat is, hiszen az az egyetlen egy olyan irány most már a város körül, ahonnan nem lehetett kerékpárral biztonságosan a várost megközelíteni. A másik 8 pályázat elbírálás alatt van, és hogyha ez megtörténik a megyei önkormányzat részéről, halljuk azért, mi is kapcsolatban vagyunk nyilván, és faggatjuk a megyei önkormányzatnak a képviselőit, illetve Kovács Sándor egyéni országgyűlési képviselő urat is, jó szakmai pontszámok, egészen kiváló szakmai, konkrétan egészen kiváló szakmai pontszámokat kaptak a pályázataink, úgyhogy joggal reméljük, hogy nagyon sok pályázatunk fut be, és ha így lesz, akkor 2023 évben ismét nagy fejlődés történik majd Máté Szalkán. Hiánypótló beruházásokból már 2022-ben is többet megvalósítottak Máté Szalkán. Az elmúlt 30 év legnagyobb közlekedésbiztonsági fejlesztésének keretében 3 hónap alatt 2 körforgalmat építettek ki, az egyiket abban a csomópontban, ahol a legtöbb baleset történt az elmúlt években. Nagyon-nagyon régóta várunk arra, hogy legyenek olyan körforgalmak Máté Szalkán, ami a 21. századi modern közlekedésnek az alapvető feltételeit teremti meg, és mindjárt 2 sikerült 3 hónap alatt abszolválni. Az egyik ugye a Máté Szalka Kocsord vonalon a 49-es, illetve 471-es főútnak a kereszteződésében található. A másik egy
Talán ettől sokkal nagyobb és jelentősebb körforgalom viszont, az pedig a Zöldfa utcának, illetve a Medgyes utcának a kereszteződésében. Ez az útvonal vezet egyébként Válla irányába a román határ felé, tehát ezért is kiemelt fontosságú. Na ez volt az a kereszteződés, ahol a legtöbb baleset történt a baleseti statisztikákat tekintve. Ráadásul itt nem csak egy körforgalmat sikerült megépíteni, hanem a Nyírcsaholy és Nyírmedgyes felől érkező kerékpárutakat átvezettük ezen a körforgalmon, és úgynevezett koppenhágai sávok kialakításával, koppenhágai kerékpársávok kialakításával a nagy vasúti kereszteződésen, ahogy mi hívjuk a soksínes, egyébként hét sínpárról van szó, ezen áthaladva a Seregély utca felújításával biztonságosan bevezetjük a kerékpáros forgalmat is a városba, a város szívébe. És eddig abból az irányból ez hiányzott, hogy biztonságosan meg lehessen a város szívét kerékpárral közelíteni, úgyhogy ez egy nagyon-nagyon jelentős előrelépés közlekedés biztonsági szempontból, és ha még azt is elárulom, hogy az M49-es építésével, amit ugye most már gyakorlatilag hála Istennek a magyar kormánynak és Kovács Sándor egyéni országgyűlési képviselőnek köszönhetően nagyon hamar reményeink szerint el fog indulni, azzal együtt megépül egy harmadik körforgalom is, ami a nagy piac mellett, illetve az Ipari út, Medgyesi út kereszteződésében van. Ez azért is fontos, mert ez vezet majd az M49-eshez. Őszinte leszek, ahogy szoktam, azért is döntöttünk így, és azért kezdeményeztük országgyűlési képviselőről azt, hogy ez így valósuljon meg, mert nem akartuk egyszerre kelet felől lezárni a várost, mert akkor egy közlekedési káosz. Csak menjünk át Budapesten, és akkor látjuk, hogy ezek a döntések milyen hatást jelentenek a közlekedőkre. Mi nem szerettük volna azt, hogy megbénítjuk a várost keleti oldalról, és ezért inkább azt kértük, hogy azzal együtt valósuljon meg, most épp elég problémát okoz majd a közlekedőknek, hogy a két másik helyszínen ugye a lámpás irányítás mellett biztonságosan tudjanak közlekedni, de az a körforgalom is már túl van az engedélyeztetésen, úgyhogy reményeink szerint a jövő évben ott is elkezdődik majd a munka. Mindemellett az ipari parkban is történt előrelépés. A koronavírus járvány árnyék azért még mindig itt lebeg a fejünk felett, és ez egy olyan üzem, amelynek a kapacitása bőségesen elég arra, hogy ezt a 15 millió magyart, a teljes Kárpát-medencét, sőt még azon túl is ellássa, például egészségügyi védőkesztyűvel, de olyan fecskendőket, illetve olyan injekciós tűket is gyártanak itt, ami például a koronavírus elleni oltás beadására alkalmas. Tehát Máté Szalka egy új iparággal bővült, egészségipari cégünk még nem volt, és hát mindjárt egy nagy volumenű, a Nemzeti Egészségprogram keretén belül megvalósuló üzem átadására került sor, aminek nagyon örültem, hogy pénzügyminiszter úr, aki nem most kezdte a miniszteri hivatást, elmondta, hogy nem volt még olyan átadási ünnepségen, ahol nulláról ennyi idő alatt sikerült egy ilyen üzemet létrehozni, benépesült az ipari park gyakorlatilag. És hát nem olyan túl régen Papp László debreceni polgármester úrral, kedves kollégámmal, kedves barátommal beszélgetve, ugye hamar kiderült, hogy a BMW az gyakorlatilag egy 100 kilométeres beszállítói körben gondolkodik. Na, ezt a gondolatmenetet megragadva én kezdeményeztem, hogy újabb 60 hektárral bővítsük az ipari parkunkat. Ennek a folyamata már javába elindult, az adásvételi szerződések jó része megkötésre került, mennek az egyéb hatósági feladatok is, és ráadásul erre pedig egy fejlesztési hitelből szereztünk fedezetet, tehát nem az a város költségvetését egyáltalán nem befolyásolja ez, egy jelképes kamat mellett sikerült ezt kiharcolni. Úgyhogy egy újabb 60 hektárral bővül az ipari park abban az esetben, hogyha az előbb említett 8 pályázat miatt időhiányában ezt most nem fogom tudni felsorolni, de egyet kiemelnék, itt is egy 1,1 milliárdos ipari park fejlesztési csomagot állítottunk össze a megyei önkormányzat részére. Én úgy tudom, hogy mindenki támogatja az elképzelést, pont azért, mert hát az előző fejlesztést is befejeztük az ipari parkban, és azonnal benépesült az a terület. Na most ugyanezt várjuk, úgy is, hogy akár egészen nagy beszállítóknak is ki tudjuk ezt a területet
ajánlani a későbbiekben. Tehát magyarul készülünk arra, hogy a gazdasági környezet Mátészalkán az ugrásszerű fejlődést azt folytatja, és tulajdonképpen új szintre lép. Temető fejlesztés gyakorlatilag minden évben történik Mátészalkán. A 30 millió forint idén út és járda felújításra, valamint a ravatalozó körüli térkövezésre volt elegendő. Sőt, tervezik a teljesen új ravatalozót is. A cél, hogy 21. századi, modern, igényes temető legyen Mátészalkán is. A zöldítés évek óta folyamatos a városban. 2022 nyarán iskolások közreműködésével ültettek el közel 80 fát. Még a nyár folyamán csatlakoztunk a MOL által hirdetett programhoz. Ebben az szerepelt, hogy a pályázók között facsemetéket, előnevelt facsemetéket osztottak szét. A mi pályázatunkban az volt különleges, hogy mi azt jelöltük meg, hogy ezt iskolák közreműködésével ültetjük el. Tehát nem csak zöldebbé akarjuk tenni a várost. Ha jól emlékszem, 70 darab, de lehet, hogy 80 darab fát ültettünk el közösen, de itt nem csak a faültetés volt különleges, hanem az, hogy ezt diákokkal ültettük el. Minden iskolából jött egy csapat ott azon a környéken, ahol az iskola működik. Tehát ez egy ilyen szemléletformálás is volt a gyerekeknek, és hát én is ott lapátoltam a diákokkal, kisdiákokkal, sokszor a kislányok voltak az aktívabbak, úgyhogy nagyon megdicsértem őket, és nyilván elmondtam nekik, hogy ha 10 év múlva, 15-20 év múlva erre járnak, akkor emlékezhetnek rá, hogy ezt a város részére, a városlakók örömére ők a saját kezükkel ásták, locsolták, és hogy milyen szép fa lett belőle. Tehát a munkájuk gyümölcsében is reményeink szerint majd a későbbiekben gyönyörködni fognak. De például a két körforgalom tekintetében nyilván a projektben ez nem volt benne, hogy virágosítsuk, vagy hogy ültessük be. Már az is megtörtént. Tehát, hogy legyen egy ilyen zöld kép Mátészalkáról, amikor a város keleti részén belépnek a városba az emberek, a két körforgalmat nézve, hogy erre is ugye igyekszünk odafigyelni, és egy színvonalas környezetet szeretnénk kialakítani a magunk, és mindenki számára, aki Mátészalkára látogat. Különleges évet zárt a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei értéktár. Baracsi Endre, a bizottság elnöke elmondta, idén a hungarikumok közé választották a beregi és a felső-tiszavidéki keresztszemes hímzést. A megyei értéktárban szereplő értékek száma pedig 2022-ben 157-re bővült. Ősi motívumok, igazi szövetritkaságok a Vásárosnaményi Beregi Múzeumban. Az itt látható népi iparművészeti alkotásokban közös, hogy valamennyi a felső-tisza vidékére jellemző keresztszemes hímzéssel készült, amely ma már hungarikumnak számít. Abban, hogy a beregi keresztszemes kiemelt helyre kerüljön, nagy szerepe van a 2013-ban megalakult Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei értéktárbizottságnak. Elrepült ez a 10 év nagyon gyorsan. Tényleg, mintha tegnap alakult volna meg ez a bizottság, és talán ez is jelzi azt, hogy mennyire fontos munkát végzünk, és mennyire lefoglalja az értéktárbizottsági tagokat, illetve mennyire leköti az a munka, és mennyire érdekli, amelyben benne vannak, hiszen tényleg ez alatt a 10 év alatt rengeteg dolog történt, és hogyha visszagondolunk, akkor olyan, mintha pár hónap munkája lenne ez, mert annyira élvezetes volt, és annyira eredményesnek tartjuk ezt a 10 évet. És 2022 egy különleges év volt. Azt nyugodtan mondhatjuk, hiszen rögtön az év úgy indult, amely már megalapozta a megyei értéktárnak az egész éves, úgymond hangulatát, hiszen a januárban a Magyar Kultúra napján a beregi keresztszemes és a felső-tiszavidéki keresztszemes hímzés a hungarikumok közé került be. Ez egy szimbolikus jelentőségi döntés volt számunkra, hiszen azért azt hiszem, hogy ez az örökségünk, amelyre nagyon büszkék vagyunk, és amelyhez én is ezerszállal kötődöm. Egyedüli hungarikumként került be a hungarikumok gyűjteményébe azon a hungarikum bizottsági ülésen, és hát pont a Magyar Kultúra napján, tehát ez az üzenet úgy gondolom, hogy bennünket is még inkább arra sarkalt, hogy a munkánkat még komolyabban végezzük, és ezzel is egy lendületet kapjon akár a megyei értéktári küldetés, akár a helyi és települési értéktár, akit Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében. És aztán egy pár hétre rá pedig egy olyan létesítményt, egy olyan beruházást adtunk át közösen a Sóstói Múzeum faluban, amelynek az volt a lényege,
hogy a megyei értéktár, a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei értéktár, az most már lényegében fizikailag is elérhető legyen, és ott a felújított Túr Istvándi csűrben kapott helyet Szabolcs-Szatmár-Bereg megye minden értéke, akár kézzelfogható formában, egy része pedig virtuálisan a digitális világban, de úgy gondolom, hogy ez egy szintén egy olyan lépés, amely újabb jelentőség, teljes mérföldkő a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei értéktár munkájában. Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei értéktárból, ami kifejezetten hungarikum, az nem olyan túl sok. Ezért is dolgozunk azon, hogy azért minél több olyan megyei érték legyen, amely aztán később a hungarikumok listáját is bővíti, és ezért örültünk annak, hogy ebbe az évben is lett hungarikumunk. Ugye a tavalyi évben a Mária Pócsi nemzeti kegyhely az, amely bekerült, és ugye egyrészt benne van már a hungarikumok gyűjteményében Kabai életműve, illetve a Magyar Szabjavívás, amelyek szintén kötődnek ezer szállal a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyéhez, de bízunk benne, hogy azért a későbbiekben még több olyan érték lesz, amelyek ezt a gyűjteményt is bővíteni fogják, mert rengeteg olyan kincsünk van itt a megyében, amelyet úgy gondoljuk, hogy igenis ott lenne a hely a hungarikumok között, de hát ezért nagyon sokat kell dolgozni. Ezek előterjesztés alapján történnek, és nem olyan egyszerű ebbe a gyűjteménybe bekerülni, hiszen végig kell járni azt a lépcsőt, a megyei értéktáraktól a nemzeti értékeken keresztül a hungarikumok gyűjteményeik, hogy ez a lista bővülhessen, de vannak terveink továbbra is, hogy ide javaslatokat tegyünk. Jelenleg 9 tagú a bizottság, és igyekeztünk úgy összeállítani ezt a bizottságot már a megalakulásakor, hogy tényleg olyan szakterületek legyenek érintve, amelyek kötődnek azokhoz a kategóriákhoz, amelyek meg vannak jelölve a hungarikum törvényben. Tehát itt az épített örökségtől kezdve a kulturális örökségen keresztül tényleg olyan szakemberek vannak benne az értéktár bizottságban, akik egyrészt értik, másrészt pedig érzik is azt a küldetést, amelyet mi szeretnénk továbbadni és amelyet szeretnénk végezni. Úgyhogy bízunk benne, hogy sikerült tényleg egy olyan egyveleget kialakítanunk, amelyet tudjuk segíteni nem csak az értékgyűjtő munkát, hanem azt a kulturális örökség megőrzésére irányuló törekvést is, amelyet mind Szabolcs-Szatmár-Bereg megye, mint pedig azok az intézmények, akik a kultúrához, az örökségünkhöz kötődnek, kitűztek maguk elé. Úgyhogy ez a 9 fő, én úgy gondolom, hogy jól végzi a munkáját, és nagyon lelkesen végzi a munkáját, és ezt jelzi az is, hogy a bizottsági üléseken egyszer nem fordult elő az, hogy esetleg határozatképtelenség miatt ne tudjunk megtartani egy-egy bizottsági ülést, hiszen azért bennünket is kötnek a szabályok. Úgyhogy ebben az évben, 2022-ben is volt 7 darab bizottsági ülésünk, még tervezünk decemberre egyet, és ez alatt a 7 bizottsági ülés alatt pedig 11 értékkel bővült a megyei értéktár, és így jelenleg most 157 értéknél tartunk. A megyei értékek listája idén többek között olyan értékekkel bővült, mint a Szabolcs-Vármegye címeres nemes levelei, Váci Mihály irodalmi munkássága vagy a Móricz Zsigmond megyei és városi könyvtár helyismereti gyűjteménye. Ezek mellett az újfehértói aranylelet, a Szatmári Múzeum egyedülálló szekér, kocsi és hintó gyűjteménye, a kótai Ibrányi Fráter kúria, a Vajai tó mint természetvédelmi terület, a Kálai gyűjtemény épülete és a Kálai család emlékei, valamint a Magyar Rádió Nyíregyházi stúdiójának anyaga is a gyűjtemény része lett. Baracsi Endre, a szervezet elnöke elmondta, az önkormányzatok többféle módon alakíthatnak saját települési értéktárat. A legfontosabb azonban, hogy legyen legalább egy az értékmentésben elhivatott ember, aki összefogja a kezdeményezést. Én biztos vagyok benne egyébként, hogy Szabolcs-Szatmár-Bereg megye minden településén vannak olyan helyi emberek, akik ezt a munkát nagyon szívesen vállalnák és vinnék, úgyhogy mindenkit arra sarkalnék innen is, hogyha ezt megteltem, hogy ahol még nem alakult meg értéktárbizottság, ott igyekezzenek ebben lépni, mert ez egy nagyon fontos feladat, úgy gondoljuk, és bízunk benne, hogy nagyon sokan fognak csatlakozni még ehhez a küldetéshez. Még azért itt van hiátusunk, hiszen azért a megye körülbelül fele településén működik valamilyen formában értéktár, és azért még itt 100 településről beszélünk, ahol nem, úgyhogy bízunk benne, hogy a következő években ebben is tudunk majd előrelépni. A mi munkánk a megyei értéktár munkájának is az egyik szála az, hogy igenis próbáljunk segíteni abban, hogy a település értéktárak is létrejöjjenek.
Számos rendezvény szervezésében, kiadványok készítésében is közreműködött 2022-ben a megyei értéktár. Minden fórumon igyekszünk megjelenni, tehát tényleg igyekezzük kihasználni azokat a lehetőségeket, ahol az értéktár megjelenhet. Úgyhogy nagyon sok rendezvényhez kapcsolódunk is, akár mondjuk megyei pályázatokhoz is. Ugye Szabolcs-Szatmár Bereg megyében egy identitás pályázat zajlik, amelynek nagyon sok rendezvénye van, ott is az értéktár megjelenik, ahol csak tud, de vannak önálló rendezvényeink is, amelyek természetesen leginkább pályázati forrásból valósulnak meg. Itt külön is szeretném kiemelni a Hungarikum pályázatot, amely nagyon nagy segítség abba az értékőr munkába, amelyet nem csak itt a megyénkben végeznek, hanem az ország minden megyéjében, úgyhogy ebben mindig lelkesen és eredményesen is szoktunk pályázni, úgyhogy ebben bízunk, hogy a jövőben is tudunk majd. Ennek az eredménye képpen többféle rendezvény valósult meg, és többféle kiadványt tudtunk megjelentetni, amelyekkel szintén az értéktárat igyekszünk népszerűsíteni. Ilyen kiadványok a Házadba léphetek első és második kötete, aztán az Értékörökség összetartozás kötet, és hát van egy értékantológia kötet is, amely szintén egy bepillantást nyújt a megyei értéktár munkájába. Ezek a videók pedig már egy fiataloknak meghirdetett pályázat legjobbjai, de rajzverseny, illetve helyismereti vetélkedő szervezésében is szerepet vállalt az értéktár. A rendezvényeken eddig a fő hangsúly a fiatal generációk megszólítása volt, hiszen ők azok, akik reményeink szerint majd tovább viszik azt a munkát, amelyet mi elkezdtünk, és igazából a mi munkánknak is akkor van értelme, hogyha tényleg meg tudunk szólítani majd olyan fiatalokat, akik majd később erre visszaemlékezve, akár a munkájuk, akár az életük, akár a közösségük szempontjából úgy érzik, hogy ebbe igyekeznek majd bekapcsolódni. Nem biztos, hogy már értéktári formában, de ez nagyon fontos az, hogy a szülőföld szeretete, a lokálpatriotizmus az megragadjon bennük, és hogyha az élet bármely területén ebben kapcsolódnak majd hozzánk, akkor úgy gondoljuk, hogy a mi munkánk már eredményes volt. Úgyhogy igyekszünk játékos vetélkedőkön keresztül megszólítani őket, különböző kreatív pályázatokon keresztül volt már videópályázatunk, volt már logópályázatunk, amelynek a keretében ugye megszületett az értéktár logó, amit már nagyon sok helyen láthattak, és vannak rajzpályázataink is, amelyek nagyon sikeresek voltak. A legutóbbi rajzpályázat, amely lezajlott három korosztályban, ott majdnem 200 pályamunka érkezett be, és a pályamunka talán nem is szó, hiszen rendesen alkotások érkeztek meg, műalkotások, amely a zsűrit is igencsak meglepte és elvarázsolta. Úgyhogy látjuk azt, hogy a fiatalokban van kraft, és hát bízunk abban, hogy tényleg nem fogják elfelejteni, és nem csak egy rendezvényhez kapcsolódóan foglalkoznak az értékeinkkel, hanem a későbbiekben is, majd akár a hétköznapi életük során is. Szeretnénk továbbvinni azokat a programjainkat, amelyek már úgy gondoljuk, hogy sikeresek. Most is van ugye egy futópályázatunk megvalósítás alatt, ez pontosan egy vetélkedő, amelyre szintén nagyon sokan jelentkeztek, ez az általános iskolásoknak és a középiskolásoknak lett meghirdetve, és ennek a vetélkedőnek az online fordulója már le is zajlott, tehát megvannak a továbbjutók, akik majd három középdöntőbe fognak megmérkőzni, és annak a csúcsa pedig egy megyei döntő lesz, illetve majd, hogyha a megyei döntők mindenhol megvalósulnak, akkor egy országos döntő is. Itt jövő tavasszal, jövő évelején, illetve jövő tavasszal fognak majd megtörténni ezek a középdöntők, illetve a döntő, és tényleg jó látni azt, hogy nagyon ügyesen pályáztak, nagyon komoly pontszámokat értek el az online fordulóban, és nagyon felkészültek voltak az iskoláknak a csapatai, úgyhogy biztosak vagyok benne, hogy ez a vetélkedő sikeres lesz. Tehát ez már igazából nem is terve, ez már egy futó program, de emellett szeretnénk további pályázatokat majd meghirdetni, amelyekkel tudjuk bővíteni majd az értéktárnak a munkáját, illetve tudjuk majd ismertetni az értéktárnak a munkáját, és szeretnénk megszólítani más generációkat is, nem csak a fiatalokat, úgyhogy terve van az, hogy például a nyugdíjasoknak is valamilyen értéktáros programot szeretnénk nyújtani, amellyel akár be is tudjuk őket vonni majd abban a munkában, amelyet végzünk, és hát természetesen a bizottság pedig folyamatosan kapja a javaslatokat. Ebben az évben is még, ahogy említettem, lesz egy bizottsági ülésünk, és elképzelhető, hogy ez a 157-es szám, amely most az értékek számát jelenti, az még ebben az évben is bővülni fog, így évvége felé, de én azt szeretném, és az a legfontosabb célunk, hogy az a lendület,
és az a küldetéstudat, amely jellemzi akár a megyei értéktárban dolgozókat, az minél több emberre és minél több akár fiatalra, idősebbre ragadjon át, és segítsék a munkánkat, és nem azt jelenti, hogy itt helyben, hanem a megye minden településén. A 2021-ben kialakult csiphiány után a februárban kitört orosz-ukrán háború tovább nehezítette az autógyártást és az új modellek szállítását. Miután a vásárlóknak sok esetben egy vagy akár másfél évet is várniuk kell új autójukra, idén a megrendelések száma is visszaesett. Az ágazat elmúlt egy évét Gablini Gábor, a Gépjármű Márkakereskedők Országos Szövetségének elnöke értékelte. Ezek az új autók valóban csak kiállítási modelleknek mondhatóak. Megvásárlásuk a korábbi évekkel ellentétben hosszú időbe telik. Miután 2021-ben jelentős alapanyaghiány ütötte fel a fejét az autógyártásban, a piac az utóbbi évtizedek legnehezebb időszakát éli. Az ukrajnai háború csak tovább fokozta a hiányt, sőt teljes káoszt okozott az ellátási láncokban. A megrendeléseket a márka importőrök csak jelentős csúszással tudják teljesíteni. A kínálat szűkült, a modellválaszték hiányos. Az elmúlt időszakban a háború hatására mindannyian láttuk, hallottuk, hogy Ukrajnában gyártókapacitások tömkelege semmisült meg, ugye Mariupol a legnagyobb acélipari beszállító az európai autógyártóknak, ugye az eltűnt a földszínéről. A szankciók okán természetesen Oroszország is a beszállított termékek egy részét, így többek között a ritka földfémeket, megpróbálta blokkolni Európa felé, így nehézséget okozni az autógyártóknak. A különféle félkész termékek gyártásában hiány volt. Tehát magyarul egy biztató évkeretet után egy totális újratervezésbe kellett az autóiparnak belefogni, és ez az első 4-5 hónapot mindenképpen nagyon durván megütötte. Ugye ennek volt a következménye többek között az, hogy szinte minden autógyártó Magyarországon is megszüntette az árgaranciát, amire a 90-es évek óta nem volt példa. Tehát nagyon sok olyan esemény történt, ami a vásárlók számára és a márkakereskedők számára is egy további negatív lépés volt, és akkor nem beszélek arról, hogy következett még egy hihetetlen árfolyam romlás, ami sajnos akár a mai napig is tart. És ennek az egésznek az összessége azt hozta, hogy a 2022-es év az hát egy eléggé szomorú évként vonul be a magyar autókereskedelemnek a történelem könyvébe. Még akkor is, ha egyébként a leszállított mennyiség okán alig 11-néhány százalékos csak a csökkenés. A GEMOSZ elnöke hangsúlyozta, bár a kereskedésekhez leszállított modellek száma mindössze 10-15%-kal marad el a korábbiaktól, a vásárlók jelentős hányada a hosszú várakozási idő miatt vagy használt autót választott, vagy visszavonta rendelését. Tavasszal látványosan tovább nyúltak a szállítási határidők, pontosan azért, mert kiszámíthatatlanná vált az alapanyagoknak, illetve a félkész termékeknek a beszámíthatósága nagyon sok termék esetében. Ez különösen hátrányos volt az elektromos autóknál, a hibrid autóknál, de a belső égési motoros autókkal sem jártak jobban a vásárlók. Átalakult a piac is. Egyik oldalról látható, hogy tovább csökkent a dízel motoroknak az aránya. Egyrészt a vásárlói oldalon, másrészt a kínálati oldalon. Én továbbra is azt mondom, hogy ez nem biztos, hogy mindannyiunk számára jó, hiszen egy mai Euro 6-os dízelmotor az nagyságrenddel korszerűbb, mint akár egy Euro 5-ös, és ennek a károsanyag kibocsátása fényévekkel jobb, mint egy 8-10 éves autónak a károsanyag kibocsátása. Ráadásul ugye a hosszú távú autózásnál még, ha tetszik, hanem a személyautóban is a dízelautónak van létjogosultsága. Hogy annak a volumenű mekkora legyen, az egy másik kérdés. Városi használatra természetesen nem a dízelautót kell. Ott, ha lehet, akkor hibrid, plug-in hibrid, esetleg aki megteheti elektromos autót. Tehát itt mindenképpen egy jelentős változás történik a folyamatban, és itt is a megrendelhetőséget befolyásolta az, hogy ténylegesen a gyártók a kapacitásaikat hova tolták el. Nem véletlen, hogy a gyártók is úgy döntöttek, hogy a lehető legnagyobb profittartalmú
járműveknek a gyártását preferálják, hiszen amikor 10-20-30, akár 40%-kal is csökken a gyártási lehetőség, akkor ugyanúgy kell a béreket fizetni, ugyanúgy kell az egyéb költségeket fizetni, tehát egy kisebb volumenből kellett nekik nagyobb jövedelmet biztosítani, amire volt lehetőség. És itt is egy óriási fordulat történt, hiszen amíg az első 9 hónapban vagy 8 hónapban alapvetően azt láttuk, hogy a vásárlók szinte bármit, és elnézést, de hát azt kell mondanom, hogy ártól sok esetben függetlenül is megvettek, addig eljött a fordulatnak a pillanata, ez pedig azt jelenti, hogy az egész európai piac egy kicsikét megtorpant, így egyik oldalról a megrendelések száma elkezdett csökkenni, viszont aminek egy pozitív hatása van, a másik oldalon azok a szállítási határidők, amelyek még tavasszal is nőttek, azok őszre elkezdtek szűkülni, és egyre több márka, egyre több modellnél fordult elő, hogy az egyébként egy-másfél évre ígért autó leszállítása egy éven belül megtörtént. Ami megint egy új helyzet, hiszen a vásárló is úgy számolt esetleg a saját pénzeivel, hogy majd akkor jön az autó, erre fogom ezt összpontosítani, a befektetéseimet, vagy bár megtakarításaimat, és amikor nem egy, hanem 3-4-5 hónappal előbb megjön egy autó, akkor sok esetben ez egy váratlan szituáció, és ez megint egy új helyzetet hozott, azt, hogy az autók, beérkezett autóknak igaz, hogy nem szignifikáns, nem markáns részén, de megjelent az, hogy a vevő nem tudta átvenni a járművet. Az autópiacra nagy hatással volt az üzemanyaghiány is. A vásárlók egyre nagyobb százalékban érdeklődnek a hibrid és a tisztán elektromos hajtású járművek iránt. Ugyan lakossági szinten idén külön állami támogatás nem segítette az e-autók vásárlását, drágulásuk ezeknek a modelleknek nem volt olyan drasztikus, mint a belső égésű motorral rendelkezőknek, amelyek átlagosan majdnem 20%-kal kerülnek többe, mint 2021 második felében. Kedves nézőink, eddig tartott ma a 35 perc, én kollégáim nevében is köszönöm megtisztelő figyelmüket, viszontlátásra!